Két éve működik Nagyváradon Szigligeti Színház néven önálló magyar színház. Az első évet a lendületesség, a másodikat a kiegyensúlyozottság jellemezte. Így összegezték a tapasztalatokat azon az évadzáró közönség találkozón, ahol a változó műsorpolitikáról, a választott darabokról és általában a művészetről beszélgettek a nézők, szakemberek és színészek. Repertoár színház lévén igazodniuk kell a közönség óhajaihoz is, ezért egyelőre még csak ritkán állítanak színpadra például kortárs drámát. Jó látni azt, ahogyan az emberek építkeznek és jó kedvel építkeznek, és úgy érzem, hogy ez történik most a Szigligeti Színházban. Nem csak jó előadásokat látunk, hanem embereket látunk fejlődni, színészeket látunk fejlődni, akik nem zárkóznak el attól, hogy újra és újra új és új produkciókban mutassák meg magukat és új arcaikat. És úgy érzem, hogy az összes fesztivál, ami idén meg volt szervezve itt Váradon, az is az ő szakmai előmenetelüket, illetve a közönségnek az érdekeit szolgálta. A beszélgetés során az is szóba került, hogy mára megváltozott a kisebbségi színházak feladata a rendszerváltás előtti évtizedekhez képest. Akkor elsődlegesen a magyar nyelv és kultúra megőrzése és ápolása volt a cél. Ma már ennél jóval többre kell törekednie egy színház vezetőségének. Abban van az erőnk, hogyha jó dolgokat hozunk létre, jó művészeti alkotásokat, tudományosan, meg minden téren, ha jók vagyunk, akkor létezünk. Félő, hogyha úgymond konzerválni próbálunk valamit, akkor a világ előre halad, és mi hátra maradunk. Tehát abban hiszek, hogy ez lehet, hogy hiba, hogyha csak egy-két funkciót tölt be a színház. Azokat is be kell töltenie, viszont más funkciókat is szolgálnia kell. A Szigligeti Színház változó műsorpolitikájának része a Színház az iskolában, iskola a színházban elnevezésű program, amely nagy sikert aratott az elmúlt két évben. Idén már a Párciumi Keresztény Egyetemre járó egyetemisták bevonásával készült a diákok által összeállított darab. Az igei már nem a mi irányunkból, hanem az ő irányunkból fogalmazódik meg nagyon erősen, és én ennek nagyon örülök. És az, hogy évente 100 diákot, közel 100 diákot mozgósítani tudunk, évente 100 diákkal dolgozni tudunk, és évente közel 100 diákot be tudunk hozni úgy a színpadra, hogy ők részeseivé válnak ennek a csodálatos világnak, amit ennek a varázslatos világnak, amit próbálunk megfogalmazni, az szerintem egy fantasztikus dolog. A Szigligeti Színházhoz tartozik a Nagyvárad Táncegyüttes és a Lilliput Báb Színház is. Örvendetes, hogy az utóbbi két évben jócskán emelkedett a színházba járók száma. Míg tavaly 63 ezer néző látta a társulatok előadásait, idén már túllépték a 70 ezres nézőszámot. A vezetőség tervei szerint a következő évadban indul az önkéntesek programja Otthon a Színházban címmel, amelyben fiatalok nevelik kortársaikat az illő színházi viselkedésre. A Szigligeti Színház vezetősége magáénak érezte azt a kötelességet, hogy szélesebb kulturális tevékenységet bontakoztasson ki, ezért is alapították meg a Holnap után fesztivált. Holnap után fesztivál keretében az volt a cél, hogy bemutassuk mindazon Nagyváradhoz kötődő személyiségek munkásságát, akik itt születtek, és innen aztán a nagyvilágban Nagyvárad hírét vitték, vagy máshol születtek bár, de munkásságuk nagy részét, vagy egy nagyon meghatározó részét Nagyváradon vitték véghez, és büszkék vagyunk rájuk. A mini évadot a My Fair Lady című musical zárta, majd az előadás után kiosztották a szakmai zsűri által odaítélt nívódíjakat. Életműdíjat kapott Földes Bató Ida színművész, aki 1962 óta játszik a nagyváradi színpadon. A legjobb női főszereplő díját pedig Tóth Tünde színművésznek ítélte oda a zsűri. Mindig új stílusú rendezőkkel dolgozunk, más munkamódszerű rendezőkkel dolgozunk. Ez nagyon ösztönzően hat a társulatra. Azt gondolom, hogy nagyon nagy lehetőség a fejlődésre, arra, hogy újra gondoljuk mi magunk is a munkamódszereinket, és ezáltal folyamatosan fejlődjünk. A mini évad a hagyományos színészbállal zárult.